csillagszemű juhász. Hol volt, hol nem volt, hetet hét országon túl, az óperenciás tengeren innét volt egyszer egy király. Szörnyű, hatalmas volt ez a király, féltek a népek tőle, ha messziről látták, reszkedtek tőle, mint a nyárfa levél. Ha ez a király egyet tüsszentett, kengyel futók lovas legények vitték hírét az egész országban, és aki nem mondta, Adj Isten egészségére, halálfia volt. Nem is akadt az egész országban, csak egy ember. Ki nem mondta, hogy adj Isten egészségére. Ez az egy a csillagszemű juhász volt. Nosza, megfogták a király emberei a csillagszemű juhászt, vitték a király színel és jelentették. Ihol felséges királyom, ez a csillagszemű juhász nem akarja mondani, hogy adj Isten egészségére. Hely, szörnyű haragra lobbant a király. Mit? Te nem mondod, hogy adj Isten egészségemre? De hogy nem mondom, felséges királyom, bizony mondom, hogy adj Isten egészségemre. Nem az egészségemre, hanem az egészségére hiszen mondtam felséges királyom egészségemre. Megrántja az udvarmester a juhász súbáját, súgja neki, de szamár, mondjat, hogy adj Isten egészségére. De már azt én nem mondom, mondta a juhász, amíg a király ő felsége a leányát nekem nem adja. Ott volt a király kisasszony a szobában, megtetszett neki a csillagszemű juhász, jó szívvel a felesége is lett volna, de nem mert szólni, hanem a királynak sem kellett egyéb. Csak ezt hallja, mindjárt bekiáltotta a katonáit. Vigyétek ezt a legényt, vessétek a fehér medve tömlőcébe. Leviszik a legényt a tömlőzbe, hát ott fels alá jár a fehér medve. ő nagyon mogorva, három napja nem evett, egy falás sem adtak neki, hogy jól kiéhezzék, s hadd szaggassa széjjel a juhást. Ahogy a juhász belépett, felállott a két hátsó lábára a medve, nagyot bődült. Na most, csillagszemű juhász, vége az életednek! De halljatok csudát, amikor a medve meglátta a juhász csillagszemét, egyszerűen megjuhászodott. Lefeküdt a földre, azt meg sem mozdult. A csillagszemű juhász pedig egész éjjel dúdolt, fütyölt, és mikor reggel eljött az udvarmester, szeme-szalja tátva maradt. Azt hitte, hogy csontját sem találják majd a juhásznak, s hát im ott állott előtte elevenen, kutya baja sem volt. Fölvezetik a juhást a királyhoz, és jelentik: Felséges királyom! Él a juhász. Jól van, jól van, mondja a király. De azért megijedtél, ugye? Hát most mondod-e, hogy adj Isten egészségére? Felelte a juhász. Nem, amíg a leányát nekem nem adja, ha tíz halálba megyek is. No, hát vessétek a tíz halálba, rikkantotta a király. Vitték a legényt a tömlőcbe, amelyikbe tíz óriási sündisznó volt elzárva. De bezzeg ezek nem szelédültek meg a szemétől, mert egyszerre tíz sündisznónak nem nézhetett a szemébe. No, hanem volt a csillagszemű juhásznak egy szépen szóló furujája, és azt a subája alól elé húzta, elkezdett furujázni, <laughs> kezdette andalgósan, majd folytatta szaporázva. S hát uram, teremtőm, táncra kerekedtek a sündisznók, járták elébb lassan, azután sebesebben, addig járták, amíg el nem dültek, és azután lefeküdtek, és aludtak, mint a bunda. Megy le reggel az udvarmester, összecsapja a kezét. Hát te élsz, kérdi a csillagszemű juhásztól. Nem is halok meg, mondja a juhász. Még a király leánya a feleségem nem lesz. Fölvezetik a király színeli. No te legény, mondja a király. Most már tíz haláltorkában torkában voltál, még most sem mondod, hogy adj Isten egészségére? Nem én, felséges királyom, ha még száz halálba visznek is, míg a leányát nekem nem adja. Hmm, hát akkor vigyétek száz halába! Ordított a király nagy haraggal, s vitték a csillagszemű le abba a tömlőcbe, amelynek a közepén volt egy kút, annak a belsője ki volt rakva száz kaszával, a fenekén pedig égett egy mécses. Akit abba beledobtak, az onnét élve ki nem került soha. Hely, szegény fejem, gondolta magában a juhász, Ennek már a felesem tréfa. Szól a katonáknak, hogy menjenek ki egy kicsit a tömlőzből, amíg, hát, amíg gondolkozik, hogy mondja-e a Isten egészségére. Kimennek a katonák, és a juhász nagy hirtelen a fokosát beleszúrja a kút köblébe. A fokosra ráakasztja a tarisznyáját, aztán rá a subáját, a suba nyakára az halas kalapját, és azzal szépen meghúzódik a tömlött sarkában. Bejönnek a katonák, és kérdik: No, meggondoltad-e? Meggondoltam mondta a juhász. De mégsem mondom, hogy adj Isten egészségére No bizony, ha nem mondod, bele is taszítunk a kútba. A katonák azt hitték, hogy a juhász már ott áll a kút mellett, a subáját, a fokosát, a mindenét beletaszították a kútba, és amikor látták, hogy a kút fenekén a mécses kialudt, szentől azt hitték, hogy meghalt a juhász. Jön le reggel az udvarmester, hadlása ő is, igazán elpusztulta a csillagszemű juhász. Hát halljatok ide, ott ült a kút mellett, furujázott. Felviszik a király elé, és mondja neki a király. No, te legény, mostan száz halálban voltál. Mondod de hogy adj Isten egészségedre? Nem én, felséges királyom, amíg a leányát nekem nem adja. Abból nem lesz semmi, mondta a király. Pedig nem tudom, mit adott volna azért, ha a juhász azt mondja egyszer, hogy adj Isten egészségedre. Hiszen, gondolta a király, majd kevesebbel is megelégszelte befogatott a bársonyos hintajába, maga mellé ültette a csillagszemű juhás, úgy hajtatott az ezüsterdőbe, mondta neki. Látod -e ezt az ezüst erdőt, te juhász? Neked adom, ha azt mondod, adj Isten egészségére. Tetszett a juhásznak az erdő, de most is azt mondta, addig nem felséges királyom, amíg a leánykát nekem nem adja. Aztán az erdőből kihajtatott a király, s messziről ragyogott feléjük az aranyvár. Látod-e azt az aranyvárat, juhász? Neked adom, ha azt mondod, adj Isten egészségére. Nem mondom, felséges királyom, amíg nekem nem adja a leányát. Mentek tovább, s értek a gyémántóhoz. Na te, juhász! mondta a király. Neked adom az ezüsterdőt, az aranyvárat, és a gyémánt tavat csak egyszer mondjad, adj Isten egészségére. Nem mondom, én felséges királyom, amíg nekem nem adja a lányát. Hát jó van, te betyár, neked adom a leányomat, de aztán mondjad is, hogy adj Isten egészségére. <laughs> Na, hazamentek, és a király mindjárt kihirdeti az egész országban, hogy férjhez adja a leányát a csillagszemű juhászhoz. Jöjjön, aki jöhet a vendégségbe, lesz étel, ital elegendő, különösen, ha hoznak magukkal. Hiszen lett lakodalom hét országra szóló. Ott ült a csillagszemű juhász a király mellett. Ettek, ittak, vígak voltak. Egyszer aztán hozzák a jó tormás húst, Nagyot prüsszentett erre a király, s hadarja egymás után a csillagszemű Adj Isten egészségre, adj Isten adj Isten egészségre. <laughs> Mondta valami százszor. Jaj, jaj, nem mond tovább, inkább neked adom az egész országomat. Ott egyszerűen meg is koronázták a juhást. Ő lett a király, de bezzeg jó sorsa lett ezután a népnek. Szerették is ezt a királyt. Ha prüsszentett, egy szívvel, lélekkel kiáltotta mindenki, adj Isten egészségére. Aki nem hiszi, járjon a végére, és ezt a mesét adj Isten egészségére.